Szeretettel köszöntöm Önöket, köszöntöm a világ minden tájáról, többek között az óceánon túlról résztvevőket is. Én Bartatusek János vagyok, mi vagyunk a PP egyik 10 szintű igazgatóházas párja. Én is szeretettel köszöntöm Önöket, én Bartatusek Nébolya vagyok. Tegeződve szoktuk tartani a képzéseket, remélem ez nem bántó senki számára, sőt nálunk mindenki teged egymás kortól nemtől függetlenül. A PPH előtti foglalkozásom ács volt, mára viszont a PPH tanulói csapatszervezés a fő tevékenységem. Gyulán élünk, családi helyzetem házasságban élünk a párommal Ibolyával. Magamról röviden annyit, hogy az én civil foglalkozásom kereskedelmét végeztem, és mára már, mint ahogy mondta a párom, hogy a PPH tanulói csapatszervezés a fő tevékenységünk. A mai képzésünket a legnagyobb tudású és tapasztalatú mesterkócs és boldogság specialista, a szervezetünk alapítója és vezetője fogja tartani. Mesterünk 37 éve foglalkozik emberekkel, 33 éve van saját szervezésű csapata, 31 éve hozta létre a PPH közösséget. Nagyon érdemes odafigyelni főleg arra a tanításra, amit a jövővel kapcsolatban mond, ugyanis azok mindig úgy szoktak bekövetkezni. Előadunk egy olyan mester, akinek a tudása, képességei és tapasztalatai olyan páratlan kombinációban léteznek, ami egyedülállóvá teszi a bolygónkon. Ha megnézzük, hogy miben egyedülálló még a mi mesterünk, arra jutunk, hogy az egyetlen személy, akinek a vezetésével 4 különböző területen ért el egy szervezet piacvezető pozíciót úgy, hogy azokból a 2 teljesen ellentétes indítatású tevékenység volt. Mesterünk az egyetlen tanító a Földön, aki az emberek javára egy kalap alá tudta hozni az anyagot és a szellemiséget. Élő emberként ő az, aki az élet és emberismeret, továbbá a mindennapokban használható tudás terén a legtöbb információ átadására képes ma a bolygónkon. Egyedülállóan közvetlen égi forrásból tanítja az embereket. Neki van a legrészletesebb információja a bolygó szinten legkésőbb 2035-re létrejövő elnyomásmentes szeretett korszakról, az aranykorról. Mesterünk életküldetése az emberek lelki fejlődésének olyan szintre emelése, hogy képesek legyenek szeretetben, békében és boldogságban élni azért, hogy bekerülhessenek a szeretett korba, az aranykorba. Szeretném megkérni mesterünket, Szedlacsik Miklós mesterkócs, hogy jöjjön és tartsa meg a mai képzést. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Szeretném megkérdezni, mennyire vagytok elégedettek a jelenlegi világunkkal? Sehogy. Mi baj van a jelenlegi világgal? És azzal, amifelé jelenleg halad a világunk, azzal mennyire vagytok elégedettek? Egyre rosszabb. De azért ez így érdekes itt Magyarországon, mert ugye Marian éppen beszélgetett ma erről valakivel, aki most itt van még már a teremben, hogy milyen érdekes, hogy nálunk a legmagasabb az áfa a világszinten. Nem? Tehát 25% fölött sehol nincs áfa. A legtöbb országban, például itt a környezetünkben ilyen 19-20% az áfa. Itt nálunk meg 27. De a 25 is csak kevés országban van. Ugye a legtöbben ilyen 20-21 körüli számról beszélünk. És hát nálunk a legmagasabb ez a szám. Most gondold végig, hogy itt mondjuk Romániában 19, nálunk 27. Tehát az állam 8%-kal többet el van. Azért ez elég durva, nem? Tehát ugye mi onnan tudjuk ezeket a dolgokat, hogy ugye számláznak a világ különböző tájáról jutalékot emberek, illetve számlázunk mi nekik a tandíj után. És hát ugye látjuk, hogy a világban hogy vannak az áfák, és gyakorlatilag ezzel a 27%-kal minden országot verünk.
És ugye ilyen régi információim szerint, nem tudom, hogy ez mennyire igaz, de én úgy tudom, hogy az ÁFA az így egy az egyben megy Brüsszelbe. Minden országba. Tehát a magyarországi ÁFA is így megy be, és ugye azt mondjuk, hogyha nem kapunk Brüsszeltől pénzt, akkor ugye nehezen tudunk működni. De hát gondold végig, hogyha az ÁFA így egy az egyben bemegy Brüsszelbe, akkor hát az egy baromi jelentős összeg. Tehát annyit biztos, hogy nem kapunk vissza. Csak ezt aláírták, hogy mennyit fizetünk, és ezzel nem tudunk mit kezdeni. De azzal ők tudnak kezdeni, hogy mit adnak nekünk vissza abból. Tehát ez az egész EU-s, az államoknak a támogatási rendszer, ez, én úgy mondanám, hogy ez egy a kész átverés show kategória. Tehát körülbelül ez a kész átverés show kategória. És azért nagyon jó, mert ugye rendesen elintézték az EU-ban azt, hogy a kisebb államok azok még véletlenül se tudjanak kiszállni az EU-ból. Max a nagyobbak. Tehát ugye Görögország is megpróbálkozott kiszállni belőle még 2015-ben. Aztán nem jött össze nekik. Tehát ugye ők lettek volna az elsők. Jó, szóval ugye miért, mitől függ, hogy ki tudjon szállni valaki az EU-ból? Hát hogy mennyire önfenntartó. Hát mi abszolút nem vagyunk önfenntartók, már. Tehát ugye élelmiszerben mi totál önfenntartók voltunk, már abban sem. Tehát még az EU előtt totál, teljesen önfenntartók voltunk élelmiszerben. Már nem. Már rég nem. Most az, hogy mit tudom én, milyen más dolgokban mennyire vagyunk önfenntartók, az most részletkérdés, mert az első az élelmiszer, nem? Szóval ugye elég érdekes világban élünk. És mi baj van a jelenlegi világunkkal? Nagy, nem? Egy szóba akarnánk kifejezni. Főleg itt a környékünkön, itt Európában van nagy baj. Tehát, mit tudom, nem annyira van nagy baj például keleten, mondjuk Kínában, azon a környéken. Miért? Mert ők fejlődnek. Mi meg ugye inkább vissza. És akkor bírom, mikor azt mondják, hogy a média, hogy milyen jól dübörög a gazdaság. Nem, hát azt mondja, hogy micsoda gazdasági eredményeink vannak. Így van. És hát hogy lehetnek gazdasági eredmények, mikor gyakorlatilag körülnéztek, és azt látjátok, hogy mindenhol kevesebb a vásárló. Mindenhol. Mindenhol és minden szinten kevesebb a vásárló. És mindenkor kevesebb a vásárló, mint régebben. Tehát nem is olyan nagyon régen. Szóval a lényeg az, hogy ugye, hát én ezt előre mondtam, amikor ugye három ország azt mondta, hogy ők soha nem akarnak euró övezetbe kerülni. Ugye ez Magyarország volt, Lengyelország volt és Csehország volt, akik azt mondták, hogy meg akarják tartani a saját valutájukat. És akkor én azt mondtam, hogy nem lehet, hogy azért akarják megtartani, hogy akkor ezekkel a valutákkal lehet játszani.
és le lehet értékelni ezeket a valutákat. És akkor én azt mondtam, hogy ez lesz. Ugye itt, de most elsősorban ugye mi magyarokról beszélünk, mert Magyarországon élünk, és ugye kevés magyar állampolgár él mondjuk Lengyelországban, vagy kevés él mondjuk Csehországban. Tehát alapvetően ugye itt élünk, mi magyarok, Magyarországon, és ugye miért kell leértékelni a forintot? Azt is mondtam nagyon régen, 10 éve biztos mondom ezt, hogy miért kell majd leértékelni. Hát azért kell leértékelni ugye ezeket a valutákat, hogy utána az ingatlant az olcsón meg lehessen venni. És ugye mit mondtam, hogy milyen nép akar ide bejönni ebbe a három országba? Ezt azt mondtam, hogy ugye a zsidó államból, tehát Izraelből akarnak majd ide beköltözni. Tehát Izraelben generálni kell háborúkat. Jó, azt is mondtam, hogy az emberek onnan el akarjanak majd költözni. És erre ugye hova költöznének? Hát nyilván nem máshova. Onnan, ahonnan eredendően elmentek. És eredendően ugye egy jó részben innen mentek el. Csehországból, Lengyelországból, Magyarországról. Oké? Innen mentek el. Jó, és az azt jelenti, hogy ide akarnak visszajönni. És azt is mit mondtam régen, ha valaki emlékszik, hogy bejöhetnek megmentőként. És akkor, mint megmentőket, a lakosság majd szívesen fogadja őket. De ehhez ugye el kell szegényíteni a lakosságot, hogy be lehessen ide megmentőként jönni. Ez legalább 10 éve mondom, ha nem több, hogy ez így lesz. Na hát lassan ide jutunk, jó? Tehát megnézitek, Izraelben egyik háború után van a másik. Tehát elkezdődött az az időszak, hogy elgondolkodjanak majd az izraeliek, hogy onnan kiköltözzenek, érted? De ez egy régi terv, ez legalább ilyen 10 éves terv, hogy onnan, ha nem 15, hogy onnan kiköltözzenek. Hát figyeld, van olyan tanulónk, aki ott élt kint hosszú éveken keresztül, és elmondta, hogy ott tanítják a magyar nyelvet, meg a lengyelt is. Oké? Okay. Tehát ami azt jelenti, hogy előkészítik a lakosságot arra, hogy költözzenek. Oké? Okay. Csak egy baj van ezzel. Tehát nekem voltak ugye zsidó barátaim, semmi gond nincs velük. Tehát velük semmi probléma nincs. De van egy olyan fajta zsidó réteg, amely ugye Kazáriából származnak. Oké? Okay. És na azoknak ugye egy fontos a pénz, meg az, hogy a golyókat azt lehetőleg csak, hogy is mondjam, tehát ellehetetlenítsék most, finoman fogalmazva. Tehát ugye a golyók ugye azok, akik nem zsidók, így van, akik nem zsidók. Jó, tehát nem golyók, golyók rövidóval. Így van. És ez a tórájukban benne van. Az a baj. Oké? Okay. Szóval, hát ilyen érdekes világot élünk. Hát nyilván ez el kell érni, hogy minél több magyar kiköltözön. Mert hát annyi lakást nem lehet építeni, érted, amennyibe akarnak költözni. Tehát ez ugye az lenne a jó megoldás, hogy minél több magyar elhagyja az országot. Tehát mit gondolsz, miért volt egy olyan időszak, hogy fél évente ment a miniszterelnökünk raportra Izraelbe?
Amit gondolsz, miért kellett fél évente raportra menni Izraelbe? Hát, hogy megbeszéljék, hogy hogyan lehetne felgyorsítani a magyarok kitelepülését Magyarországra. És ez kezd összejönni, nem tudom, figyelitek-e. Kezd összejönni, hogy egyre több magyar azt gondolja, hogy egyre nehezebb itt az élet. Nem? Na most, de az a baj ezzel, ugye, hogyha egy magyar vagy bármilyen más nemzetiségű elhagyja a hazáját és bemegy egy idegen országba, akkor ő csak ilyen idézőjelben alantas állampolgár lesz. Tehát ami azt jelenti, hogy a magyarok külföldön azok nem ugyanolyan állampolgárok lesznek, mint itt, hanem le fogják őket nézni. Tehát idegenek lesznek. Tehát ami azt jelenti, hogy annyira nem szeretett emberek lesznek, mint mondjuk a saját hazájukban. Na most, és hát hiába akarnak annyit keresni, mint az ottani nyugati állampolgárok, úgyse fognak. Mert úgyse fognak nekik annyi pénzt fizetni, mint az ottani nyugati állampolgároknak. Tehát nem feltétlenül ez a jó megoldás. Tehát nem ez a jó megoldás. Tehát ugye annak idején azt mondtam, amikor még szó nem volt arról, hogy szeretett korszak, hogy nekünk egy olyan, mi Európa közepén egy olyan helyzetben vagyunk, hogy a kereskedelmet nyugat és kelet között, észak és dél között, hát tudtuk volna bonyolítani. Gondoljátok végig. Hát hogyha mondjuk lett volna a magyarokban elég kereskedelmi véna, ami nincs sajnos, hanem mondjuk valami olyasmi véna lett volna bennünk, mint a lengyelekben, emlékezzetek a lengyel piacra, hogy ugye a lengyelekben valahogy van ilyen kereskedelmi véna, a magyarokban nem nagyon, és vagy a törökökben is van ugye bőven kereskedelmi véna, bennünk nem sokszor úgy. Tehát, hogyha lett volna bennünk kereskedelmi véna, akkor most mi gyakorlatilag a kereskedelemből megélő, totál jól megélő ország lehetnénk. Tehát nyugat és dél, vagy nyugat és kelet között, illetve észak és dél között tudnánk kereskedni. De hát nem ezt csinálták. Tehát ez egy lehetőségünk lett volna annak idején, a rendszerváltás után, de nem éltünk vele. Nem éltünk vele, mert hiányzott a kereskedelmi véna. De szó szerint a magyarokból hiányzik, a magyarok többségéből hiányzik a kereskedelmi véna. Na most akkor mi a jelenlegi megoldás? Hát jelenleg van egy másik megoldás, jó? Egy másik megoldás. Micsoda? Tehát ez az emberiség, ha így halad tovább, ennek az emberiségnek annyi lesz. Annyi lesz. Jó? Tehát ugye két okból is. Egyre hülyébbek vagyunk. Ebből a szempontból, mint emberek. És hát Istent akarunk játszani. Tehát ugye egyre többen megpróbálnak Istent játszani. És az összes emberisége miatt, a két ok miatt lett törölve, ami itt a Földön volt már előttünk. Tehát hülyékre nincs szükség, hülye lelkekre nincs szükség, tényleg. És Istent játszó lelkekre sincs szükség. Oké. Ami azt jelenti, hogy az Istenek fogták és törölték az előző emberiségeket. Ha nem hiszed, járj utána. Jó, de tényleg utána tudsz nyugodtan járni. Hogy ezek voltak az okai. És ugye nem véletlenül hangzott el, hogy
világ vége, és ez a világ vége kifejezés, ez 2012. december 22-vel lett volna. Ami azt jelenti, hogy akkora volt a tervezet az, hogy ezt az emberiséget törlik. Nem vicc, ez komoly. Hála Istennek nem törölték, mert sokkal jó ember. Oké? Okay? Egy baj van a jó emberekkel. Ülnek a seggükön és nem csinálnak semmit. Oké? Okay? Ez a baj velük. Tehát nem tudom, gondoltál már azon, hogy jó embereknek valamit kellene csinálniuk? Azért, hogy egy jobb világ legyen? Azért, hogy a fentiek ne töröljék ezt az emberiséget? Hm? És az a helyzet, tudod, hogy a többi nép ebben sokkal rosszabb, mint mi. Tehát a többi népet, hát most hiába beszélünk olyan népről, amelyik a túlélésével foglalkozik, érted? Az emberek a túlélésükkel foglalkoznak, mert azok nem fognak azzal foglalkozni, amiről mindjárt fogok beszélni. Szóval lényeg az, hogy az ősi időkből fakadóan ez a nép arra hivatott, a magyar, illetve a őseink, a hunok, hogy egy magasabb rendű tudást vigyünk el az emberiség számára. Tehát az azt jelenti, hogy egy fejlett tudást. Ezt csinálták is a történelemben, ezt István vágta el. A drága első Istvánunk vágta el. Oké? Okay? Addig a hunok ezt a küldetésüket teljesítették. Az imádott Istvánunk, akit ünnepelünk augusztus 20-án, ezt beszüntette. Oké? Okay? Csak hogy tisztában legyünk ezzel a történelmi ténnyel. Szóval, lényeg az, hogy onnantól, hát igazából a magyaroknak nehéz lett. Addig könnyű volt, illetve a hunoknak, ugye elődeink a hunok, mi 170-től vagyunk. Krisztus után 170-től vagyunk, mint nép, addig nem voltunk népek. Tehát mi hunok vagyunk most is, de hát a hunokhoz tartoznak a palócok, ha mond ez valakinek valaki, székelyek, jászok, kunok. Oké, okay, most csak így hirtelen egy pár itt élő, környékünkön élő hun törzset, jó? És a magyarok is természetesen. Azért hívnak minket így gyűjtőfogalomban magyarnak, mert abból van a legtöbb. Oké. Okay. Szóval lényeg az, hogy csak mondanék valamit mondjuk a palócokról egy mondatot, hogy amikor Attila a római birodalommal harcolt. Attila és a hunok. A római birodalommal harcolt. Akkor a palócok jutottak a legmesszebb a csatába. Oké? Okay? És tudjátok meddig? Az Atlanti óceánig. Ezt csak úgy mondanám, hogyha valaki ezt esetleg nem tudja. Jó? Szóval, lényeg az, hogy nekünk van egy küldetésünk, amit nem teljesítettünk be, és emiatt hát gyakorlatilag ameddig a küldetésünket nem teljesítjük, addig erre a népre semmi jó nem vár. Ezt jó, ha előre tudjátok. Tehát semmi jó. Vagy beteljesítjük a küldetésünket, vagy megyünk az emberiséggel a levesbe. Oké. Okay. Tehát rengeteg jóslat van avval kapcsolatban,
hogy körülbelül ez időtájt, ahol most vagyunk, itt lesz egy nép a Kárpát-medencében, itt Európa közepén, amely elviszi az emberiség számára a magasabb rendű tudást. Azért, hogy szeretett kor, azaz aranykor lehessen. Na most, ezt vagy beteljesítjük, vagy megyünk a levesbe, érted? Mi vagyunk az egyetlen nép, amely ezt be tudja teljesíteni, és minket tudnának ebben követni. Ezt nem háborús körülményekkel meg kell megcsinálni, hanem totális békés körülmények között. Na erről szeretnék egy kicsit beszélni. Nézzük meg, hogy miért tesszük mi, magyarok, azt, amit tennünk kell. Azért, mert észrevehettük, hogy itt a világban egy nagyfokú elbutulási folyamat van. Honnan tudni ezt? Szóval valaki nem hiszi, hogy nagyfokú elbutulási folyamat van, erre a legjobb példa a Covid volt. A második jó példa az ukrán-orosz konfliktus. Oké? Okay. Ami azt jelenti, hogy a Covid-ban is lehet látni, hogy a világ hogy bekapta a cumit, a háborúval kapcsolatban is, hogy bekapták a félvilág a cumit. Nem a félvilág, mert a kisebbik része kapta be a cumit, mert a nagyobbik része az támogatja az oroszokat ebben a konfliktusban. Csak 30, nem egész 40 ország van az ukránok mellett, és a többség az pedig az oroszok mellett. Na mindegy, de hát nekünk mindig a rossz oldalon kell állni, hát ez egyértelmű. Az első világháborúban is, második világháborúban is, mindig a rossz oldalon kell állni. Szóval az elbutulás az azt hozza, az emberek elbutulása, hogy helytelenül cselekednek. Ez érvényesek a politikusokra, a magánszemélyekre, és teljesen mindegy, kicsoda. Minél tudatlanabb egy ember, annál nagyobb hülyeségeket csinál. És a hülyeség következménye az a rosszabb élet. Tehát minél butább egy ember, annál több bajt és gondot okoz. Talán ez egyértelmű mindenki számára. És át lehet gondolni, hogy milyen lesz a jövőnk, a gyerekeink jövője, ha aktívan nem teszünk azért, hogy egy jobb világunk legyen. És ezt semmilyen nép nem látja át, ezt nekünk kell átlátni, és mintát kell mutatni a népek felé. Tehát ha jó emberek nem tesznek semmit, akkor magától nem lesz jó. A rossz emberek nem fognak jót tenni a többieknek. A rossz emberek azok a többieknek, a többségnek rosszat tesznek. Márpedig a bolygó 20%-a nem jó ember, hanem rossz ember. És sajnos, ugye ezt én már tanultam a 90-es években, hogyha a hatalomba a rossz emberek kerülnek, akkor ennek a világnak annyi. A vezetői pozíciókban rossz emberek kerülnek, akkor ennek a világnak annyi. Márpedig, ha megnézitek, egyre több vezetői pozícióba rossz emberek kerülnek, beleértve a WHO-t is. Eszesebbé kell tenni az embereket, hogy fejlődhessenek egy jobb világ eléréséért, de azért tenni kell, hogy egy jobb világ legyen, az magától nem fog létrejönni. Na nézzük meg, hogy mit is csinálunk. Mi csináljuk azt, hogy eszesebbé tesszük az embereket, nem akarjuk, hanem csináljuk is, hogy fejlődhessenek egy sokkal jobb világ eléréséért. Rendszeresen tartunk olyan ember és életjobbító képzéseket, méghozzá coach képzéseket. A coach azt jelenti, hogy ember és életjobbító. Tehát a coach, amikor dolgozik, akkor kihozza valakiből a legjobbat és a legtöbbet. Tehát ilyen képzéseket tartunk, amelyek által az emberek egyedülállóan hozzájutnak az emberek elől eltitkolt tudásokhoz, élet- és emberismeretekhez, tudatossághoz, személyiségfejlődéshez,
a gyakorlási lehetőséget is megkapják az emberek. Így képességekhez is jutnak. Hozzásegítjük a tanuló partnereinket a szeretet, az egészség, az elismerés, a szabadság, továbbá az anyagi függetlenség tudásához és technikájához, hogy boldog életet élhessenek. Rendszeresen elég tudást adunk az ember és az élet működéséről, ami nagyon fontos, hogy az eltitkolt tudásokat az ember és az élet működéséről az emberek megismerjék. Tehát eszesebbnek kell lenni ahhoz, hogy ne romoljon, hanem javuljon az életünk. Tehát mindenki, ha azt akarja, hogy javuljon az élete, akkor nem el kell nyomni az embereket, mint amit a rossz emberek csinálnak, hanem eszesebbnek kell lenni, és akkor jobb lesz az életünk. Nem arról szól a történet, hogy akarsz-e itt vagy máshol tanulni, vagy sem, hanem arról szól, hogy létre kell hozni egy jobb világot, és azt csak velünk, magyarokkal tudod megcsinálni. Oké? És velünk, PPH-sokkal. Mert csak itt a PPH-nál van meg ehhez az előélet, a tudás, a tapasztalat, a módszer, a segítség, az emberek és az etika, és a vezetés is. Az elbutulás miatt az emberiség a saját pusztulása felé halad. Hát mentsük meg az embereket és ezáltal az emberiséget. Nem elég jó feladat ez? Gondoljuk végig. Ez egy feladat, ez egy munka. Ez egy olyan munka, amivel az egész népünket megmenthetjük, de az egész emberiséget. Ha a jó emberek továbbra sem tesznek semmit, vitathatatlan, hogy még rosszabb világunk lesz. Mit jelent a jobb világ, ahol az emberek fejlődhetnek azért, hogy minél hamarabb szeretetben, egészségesen, elismerésben, szabadon és anyagi függetlenségben élhessenek. Ha te is jó ember vagy, tehát beletartozol ebbe a 80%-ba, igaz? Akkor neked is aktívan kellene tenni azért, hogy jobb világunk legyen. Minden embernek törekedni kellene a szellemi és lelki fejlődésre, mert ezért született, ez a földi küldetése. Minden ember ezért született erre a bolygóra, a Föld nevű bolygóra, hogy a szellemi és lelki fejlődése az megvalósuljon, mert mindenkinek ez a földi küldetése. Na nézzük akkor ezt a szellemi fejlődés kérdést, jó? A szellemi fejlődésnek, illetve a lelki fejlődésnek, tehát az ember földi lelki fejlődésének van 7 szintje. A legmagasabb szint a beteljesülés, a legalacsonyabb szint a túlélés szintje. Az 1-es és 2-es lelki szinteken van az emberiség nagy része, de az 1-es és 2-es lelki szint nem ad boldogságot, jó? Hiába próbáltok szenvedni, szenvedve elérni boldogságot az 1-es, 2-es lelki szinten, ami a túlélés és a biztonság, úgyse fogjátok tudni megcsinálni. Jó? És hiába akarod bebizonyítani nekem, akkor sem fogod tudni megcsinálni. Ezt előre mondom, jó? És amit én mondok a jövővel kapcsolatban, az úgy lesz. Rendben? Tehát elhangzott, hogy a jövőre nagyon figyeljetek avval kapcsolatban, amit mondok. A harmadik lelki szintet az éri el, aki egy pozitív közösséghez rendszeres jelenlétével tartozik. Oké? Tehát már ez is macerás a sok embernek, mert oda kellene tartozni egy közösséghez, méghozzá egy pozitív közösséghez, rendszeres jelenléttel. A negyedik lelki szintet az éri el, illetve az jut fel, aki képes teremteni, és rendszeresen elismerést kap és ad.
saját csapat nélkül ezt nem lehet elérni. Tehát ahhoz, hogy valaki elismeréseket adjon, elismeréseket kapjon, ahhoz teremtenie kell. Ha egy nagy lótusz teremt, oké, akkor ki fogja őt elismerni? Senki. Nézzétek meg, az alkalmazottakat ki ismeri el? Senki. Azt gondolod, hogy a fizetéseddel elismernek? Óriási tévedésben vagy, te azt se tudod akkor, mi az elismerés. Oké? A fizetésed csak egy csere. Ami azt jelenti, hogy munkát adsz, pénzt kapsz érte cserébe. De elismerést nem kapsz. Az elismerés az, amikor kiállítanak emberek előtt, és emberek elé, és beszélnek arról, hogy te milyen jó vagy. Világos ez? És te azt mondod, hogy ó, hát én itt nem szeretnék. Erre meg azt mondom, mert még sose kaptál ilyet. Oké? Azért nem szeretnéd. Ha nem szeretnéd, akkor soha életben nem fogsz elérni a negyedik lelki szintre. Ugyanis ott kezdődik a lelki szint, hogy azért tesz az ember valamit, hogy kapjon elismerést. És ezért elkezd teremteni, hogy kapjon elismerést. Oké? Tehát nem az a elismerés, hogy néhányan megveregetik a válladat, hanem amikor több száz ember mondjuk megtapsol, jó? Na, az elismerés. Oké? Az már közösség. Az, amikor egy-két ember megveregeti a válladat, az nem közösség, az nudli. Oké? Szóval, nézzük tovább. A hatodik lelki szintet az éri el, aki képes teremteni és az emberekkel szeretetben, békében együttműködni. Oké? A hetedik lelki szintet az éri el, aki képes teremteni és feltétel nélkül szeretetben, békében együttműködni emberekkel. Jó? És miért kell oda eljutni? Megnézed, nagyon egyszerű. Mert a küldetés szinten, a hatodik szinten lehet bejutni az aranykorba, a szeretet korszakba. És a hetedik, a beteljesülés szinten, ami a legmagasabb lelki fejlődési szint itt a Földön, visszakerülhet abba a létformába, ami bejött. Nem kő voltál, vagy növény, vagy egy állat az előző létformában, jó? Hanem angyal vagy Isten. Úgyhogy maradjunk ennyibe. Tehát, hogy visszakerülhess az angyali vagy az isteni létformádba. Egyébként az angyali létforma is az isteni létforma része. Jó? Csak úgy tisztázzuk ezt a kérdést. Szóval, ahhoz, hogy vissza... Hát ez az... Tehát ez a földi létünk célja. Hogy visszakerülni a magasabb létformába. Nem itt rekedni. Érted? Ugyanis nagyon sok ember itt rekedt. És vissza kell kerülni. Nem azért jöttünk ide, hogy utána, amíg a világ, itt ebben a nyavajás, inkarnációs folyamatban részt vegyünk. És mindig visszazuhany, és földi emberként újra szüles. Nem ezért vagyunk itt. Hanem azért, hogy megtapasztaljuk, azért jöttünk le, hogy megtapasztaljuk és a jó és a rossz közötti határozott különbséget. És a jó és a rossz különböző fokozatai közötti határozott különbséget is. Hogy képes legyél mindig a legnagyobb jó érdekében cselekedni. Ezért vagy itt. Hogy tudjad, mi a különbség a jó és a rossz között, határozottan tudjad. Mert odafönt nem élted meg a rosszat, csak a jót. Azt se tudtad, mi az, hogy rossz. Világos ez? Jó, akkor most már lehet, hogy kezded érteni, hogy miért kaptál az életben annyi problémát. Ja?
Szóval, nézzük tovább. Kaptunk egy csodálatos és történelemben egyedülálló lehetőséget. Az emberek lelki fejlődéséért legkésőbb 2035-ig egy gyönyörű új korszakot kell létrehozni. A szeretetkort. Az aranykort. Korszakalkotó lehetsz. Hát basszus kulcs, nem motivál ez téged, hogy korszakalkotó lehetsz? Inkább egy 968. senki akarsz lenni? Hát korszakalkotó lehetsz. Ilyen a történelemben nem adatott még egyszer. Soha semmilyen társadalomnak nem volt adatott, hogy korszakalkotó legyen. És kaptunk erre lehetőséget. A PPA az egyetlen és ezáltal utolsó esélye az embereknek a tudatosodásra, a szellem és lelki fejlődésre, a boldog életre, a felemelkedésre, a szeretet kor létrehozására. Nincs más esély. Nincs. Nincs. Nincs még egy olyan szervezet, mint mi vagyunk. 2035-től a Földön emberi élet csak a lelkünk fejlődéséről szólhat. Ennyi. Nem másról. Tehát egy független közösségbe fogjuk össze, és tanítjuk az embereket. Független. Ezek következtében a tanulóink képessé válnak szeretetben, békében és boldogságban együttműködve élni azért, hogy a Földön minél hamarabb, de legkésőbb 2035-re szeretett korszak, azaz aranykor legyen. A tudás alkalmazása során a tanulóink képessé válnak az élethelyzeteik helyes kezelésére, a problémáik megoldására, illetve megelőzésére, a céljaik elérésére, továbbá az emberek és az élet jobbítására, a szellem és lelki fejlődésre. Ha erre azt mondja valaki, hogy ez hülyeség, az kapja be. Én meg azt mondom neki. Jó? Hozzásegítjük az embereket a küldetésük beteljesítéséhez, azaz, hogy visszakerülhessenek oda, ahonnan jöttek, az imént erről beszéltem. Megmentjük az emberiséget. Kiválasztottak bennünket erre a feladatra. Oké? Kapott az emberiség legkésőbb 2035-ig egy utolsó esélyt a fejlődésre. 2012. december 22-től. Mi PPA-sok egyedülálló módon aktívan teszünk azért, hogy jobb világunk legyen. Tudod miért? Mert már 2010-ben elkezdtük az emberek fejlesztését. Tehát kifelé. Addig vezetőket fejlesztettem 93-tól. Egy teljesen egyedülálló Magyarországról kiindult, a határokon átívelő, világunkat jobbá tevő társadalomfejlesztési programunk van. Ami nagyon jó jövedelmező azok számára, akik tevékenységként is tekintenek rá. Mi PPA-sok hozzásegítjük az embereket ahhoz, hogy eszesebbek legyenek. A coachképzéseink által a tanulóink képesek helyesen bánni minden életterületükkel. Itt van 10 életterület. Ez minden embernek lehetősége arra, hogy ezeken a területeken boldoguljanak. Hát van, akinek már nincsenek szülei, mint például nekem se. Azon a területen már nem kell túlságosan boldogulni. De viszont vannak gyerekeim, van párom. Oké? Okay. De van, akinek még mind a 10 terület megvan, van, akinek mondjuk csak 8. De ha csak 8 életterülete van, akkor is jól kellene bánni azzal a 8 életterülettel. Sőt, érdemes tudni a 10 életterületről a tudást, mert akkor legfeljebb tud másoknak is segíteni benne, nem?
Tehát nehogy már olyan önző legyen egy ember, hogy azt mondja, hogy a tudás az enyém, nehogy más megtudja. Én tudom, hogy a hatalomban működő egyes emberek, akik eltitkolják az emberiség elől a tudást, így működnek, hogy nehogy már, hát ezeket úgy hívják, hogy elnyomok, nehogy már valaki okosabb legyen, mint ők. Jó? PPA szervezetünknél és azon belül a Nyílt Akadémia Felnőtt Coachképző Iskolánk segítségével kapsz egy coach szakmát, amellyel kihozhatod az emberekből a legjobbat és a legtöbbet, ettől a tudástól magadból is. Megtanulhatod a problémáidat megoldani, megelőzni, hogy egyre boldogabban élhessd az életedet. Megtanulhatod az energiák működését, továbbá használatát is, és így te magad szellemiségé válva tudatosan alakíthatod életedet. Egy olyan etikus és tudatos közösség tagja lehetsz, amely jobbá teszi az embereket, és ezáltal egy jobb emberiséget alakíthatunk ki. Elsajátíthatod azokat az ismereteket és képességeket, amelyek által képes leszel sokkal jobban bánni önmagaddal, és másokkal, így sikeresebbé válsz az életed minden területén, példakép lehetsz mások számára. Hosszú távon biztosítjuk számodra azt, hogy tartozhass egy nagymúltú és hatalmas ember és életjobbító, világmegváltó célokkal rendelkező egyedülálló közösséghez. Nálunk egy olyan kiegészítő vagy főtevékenységre is találhatsz, amely által a legetikusabban kereshetsz passzív jövedelmet, eredményező pénzt, tanulói csapat szervezésben résztvevőként létrehozva tartós anyagi biztonságot és szabad életet. Sikeres ember lehetsz, lehetőséget kapsz folyamatos karrier építésére, egy egyre magasabb és magasabb vezetői, illetve igazgatói szintekre jutva. Tehát akkor mit is nyújtunk neked összefoglalva? Problémák megelőzése, boldog élet elérése, passzív jövedelem, saját vállalkozás, több szabadidő, gyors karrier, szabad élet, új kapcsolatok, mások segítése, anyagi függetlenség, jövedelem kiegészítés, gondoskodás az utódokról, szeretet kor bevezetése. Jó, azért magamról egy-két gondolat, jó? Menjünk ide. 84 óta vagyok házas, két felnőtt fiunk van. 87 óta foglalkozom emberekkel, 91 óta van saját szervezési csapatom. Ezek elhangzottak. 93 óta van saját cégem és vezetek, tanítok embereket. 94 óta négy különböző területen lettünk piacvezetők a vezetésemmel. Jelenlegi tevékenységünkben is piacvezetők vagyunk. Kaptam egy küldetést, erről is volt szó, és a küldetés megvalósításához képességeket, hogy mindenki lelki fejlődését elősegítsem oly módon, hogy közvetlen fenti forrásból az emberiség számára olyan tudást és képességeket adjak át, amely által képessé válnak a szeretet korba, az aranykorba bejutni, azaz szeretetben, békében és boldogságban élni. Ennek a küldetésnek megvalósításához kaptam egyedülálló különleges képességeket. Ennek küldetésnek én mindent alárendeltem. Na most, nézzük azért, hogy te miért vagy itt, jó? Tudod, hogy minden akkor történik, amikor történnie kell? Tudod, hogy ha valami történik veled, az nem véletlenül történik. És veled akkor történik, amikor kell, hogy történjen, nem előbb és nem később. Tudod, hogy azért vagy itt, mert te fényküldött vagy. Illetve, hogy fényküldött, mi voltadra ráébredj. Tisztában vagy azzal, hogy ki is az a fényküldött, és mi a dolga. A fényküldöttek azok, akik születésük előtt, tehát leszületésük előtt önként vállalták, hogy segítenek a bolygó lakóinak kigyógyulni a félelemből és a következményeiből. Minden fényküldött egy isteni szent feladattal érkezett. Céljuk a földi emberek gyógyítása, illetve tanítása.
fényküldöttek egymásra találnak, megérzik egymásban a tüzet, a lelkesedést, segíteni akarást, a bolygó és azon élő minden élőlény testi lelki gyógyítása iránti vágyat. Egyre inkább csoportot alkotnak, hogy egy ügyért együtt cselekedjenek. Mindenki más és más egyéni részfeladat megvalósítására hivatott. Így a csoporton belül mindenki megtalálja maga helyét. Itt ne szektársodásra gondolj, szó sincs erről. Ha egy fényküldött csoport munkájában valaki részt akar venni, az kizárólag saját akaratából, kényszer nélkül és örömmel teszi. Hoppá. Az élet minden területén igaz, hogy csak az összefogásnak van eredménye. Földünket és az emberi civilizációt is csak az összefogás mentheti meg. Ezért szükségszerű a fényküldöttek egymásra találása és közös munkálkodása a jövőért és a felemelkedésért. Ha ezt megnézitek, itt a fényküldöttek, ugye amikor regisztrál valaki, ott van, hogy a fényküldöttek továbbképzése folyik, is folyik nálunk. Mit csinálj? Hát először is világosodj meg. Tanulj, fejlődj, haladj a vállalt utadon. Mindenki tudja, megtudhatja, hogy mi a küldetése. Itt mindenki megtudhatja. Kerülj be az aranykorba. A ma bizonytalan világában mindenkinek szüksége van szellemi fejlődésre és egy szabadságot nyújtó, elég jövedelmet eredményező, stabil tevékenységre. A következő három dologtól függ az, hogy bekerül-e valaki a szeretet korszakba, azaz az aranykorba. Első, ami mindennek az alapja, hogy hiszel-e a fenti lét, magasabb létformába? Ez a kérdés. Ugye, amit isteni létformának hívnak. Hiszel-e ebben? Ha nem hiszel, elbuktál, kész. Második, hogy vissza akarsz kerülni a fenti, magasabb létformába. És ezért hajlandó vagy mindent megtenni. Milyen egyszerű. Ha megint csak nem a válasz, akkor elbuktál. Harmadik, hogy akarsz etikus életet élni, és ezért hajlandó vagy mindent megtenni. Ha nem, elbuktál. És tudod, mi a bukásnak a következménye? Az, hogy nem ide inkarnálódsz majd, hanem a univerzum szélén van egy hasonló bolygó már létrehozva, mint a miénk. Lehet oda inkarnálódni aztán őskori körülmények közé. Jó? Na most nosza rajta. Havi 30 órás ember és életjobbító coachképzésünket igénybe veheted személyesen a helyszínen, vagy élőben az interneten keresztül, tévén vagy rádión, illetve videó vagy hangfelvételről továbbá le is töltheted. A coachképzéseink piaci értéke havonta 200 ezer forint. Amennyiben most kezded el a képzéseket, most olyan akcióban vehetsz részt, ahol nem csak egy nagyon kedvező 19.700 forintos első havi indulási és 12.500 forintos nagyon kedvező további havi tandíjat kalkuláltunk ki neked, hanem vállaljuk az akciós további havi tandíjad árának fenntartását, tehát a 12.500-nak. Tehát ha visszaosztod a 30 órával mondjuk a 12.500-at, akkor kijön valami 420 forint. 440, valami ilyesmi. Van 25 nagy témánk, itt vannak a témák, jó? Csak etika, eredményes tanulás, önismeret, vérmérséklet, hangulatjavító, személyiségfejlesztő, elnyomásfeloldó, önbizalomteremtő, szeretetteremtő, gyereknevelés, párkapcsolat, azt mondja, nézzük tovább, olva, párkapcsolat, egészségteremtő, most itt tartunk az egészségteremtőnél, boldogságteremtő, cél megvalósító, nem maradsz ki semmiből, mert körforgás van. Bármikor visszamenőleg is megvehetsz képzést.
kommunikációs coachképzés, emberi bánásmód, hatékonyság, növekedés, leszoktató coach, pénzteremtő, szervezetvezető, probléma megoldó, sikerteremtő, szervező, marketing, konfliktusfeloldó, akik a Nyílt Akadémiánál, azaz nálunk tanulnak és fejlődnek, képesekkel válnak megoldani az életüket és eljutni a szeretet korszakba, azaz az aranykorba. Mit csinálunk még? A tanulóink lehetőséget kapnak a karrierépítésre is, volt erről szó, hogy a negyedik lelki szinttől elismerést kell kapni. Ha valaki a negyedik lelki szintre akar jutni, akkor neki fontosnak kell lennie arra az, hogy ő elismerést kapjon és természetesen adjon. Ez először úgy működik, nem fordítva, hogy ad, hanem először kap elismerést. Oké? És utána megtanulja azt is, hogy adjon. A Hunortrade ZRT által felkínált, kiváló és egyedülálló, 96-ban jött létre a Hunortrade ZRT, egyedülálló PPH tevékenységed révén szabaddá válhatsz, azaz oda mehetsz, ahova akarsz, akkor, amikor akarsz, azzal, akivel akarsz, és addig maradhatsz, ameddig akarsz. Te most kaptál egy egyetlen és ezáltal utolsó esélyt a tudatosodásra, a szellemi és lelki fejlődésre, a boldog életre. A Nyílt Akadémia tanulójaként PPH tevékenységgel juttatjuk el, tehát szervezős ajánlói tevékenységgel juttatjuk el az ismerőseinkhez, illetve a nem ismerőseinkhez az ember és életjobbító coach képzéseket. A Hunortrade ZRT a PPH tevékenységed eredményei után a itt ez az ébetű, a sok ajánlói piac legmagasabb jutalékaként az általad szervezettek tandíjából visszajuttat a teljesítményettől függetlenül, vagy függően 25%-tól már 77,6%-ig terjedő összeget. Tehát ez azt jelenti, hogy a tanulók szervezhetik csak a tanulókat. Oké? Az lehet ismerős, vagy lehet idegen, teljesen mindegy. És minden tanuló tandíjából te részesedsz. Jó? De mindjárt látni fogod ezt közelebbről. Tehát a teljesítményedtől függően 5%-tól már 53%-ig terjedő összeget juttat azok számára, akik a csoportban elhelyezkedő, tehát létrehoznak egy csoportot, a csoportban elhelyezkedő összes ember tandíjából tudnak részesedni. Tehát ha megnézed, az első bekezdés arról szólt, hogy a saját szervezetteid után tudsz részesedni 25%-tól 77,6%-ig. Itt pedig a csoportod teljesítményéből, tehát az olyan emberekéből, aki a csoportod van, csoportodban van. Ide beleértjük a te embereidet és a nem te embereidet is. A PPA és a vezetőd segítségével viszonylag gyorsan képessé válsz 6-7 vagy akár 8 számjegyű havi passzív jövedelmet elérni. Jutalékot a jogszabályoknak megfelelően felhasználhatod, a képzéseinkre, illetve felveheted. Bárhol a világon milyen egy igazán jó pénzteremtő tevékenység. Minél alacsonyabbak legyenek az indulás és működtetési költségek. A kezdésnél még ne kelljen rá vállalkozást nyitni. A jövedelemnek ne legyen felső korlátja, legyen passzív jövedelem, tehát amiért az ember egyszer megdolgozott, rendszeres jövedelem legyen azt követően is. Szabadságot adó jövedelem, akkor is legyen jövedelem, ha a tulajdonos hosszabb ideig nem dolgozik. Elég sok vevő legyen, aki megveszi a terméket vagy a szolgáltatást. Tisztességes vállalkozás legyen, amely nem az emberek kizsákmányolásán vagy átverésén alapul. Amennyiben a vállalkozás fejlődése elakad, akkor a tulajdonos kaphasson segítséget a továbblendítéshez. A tevékenység kidolgozott, másolható rendszer, és ezáltal azonnal elkezdhető legyen. Tizedik, közvetlen munkával bárhonnan végezhető legyen. Kockázatmentes tevékenység legyen. Konkurenciamentes tevékenység legyen.
gazdasági helyzet negatívan ne hasson rá, több lábon állás segítő tevékenység legyen, munkavégzés gyorsan követő legyen a havi jövedelem, a vevőkör épülhessen idegenekre és ismeretségi körre is, otthonról is végezhető legyen, ne kelljen hozzá iroda, üzlethelyiség, műhely vagy raktár, legyen egy közös cél, amivel az emberek is egyet tudnak érteni, PPA-nál dolgozók nem alkalmazottak, tehát nem konkurenciák egymásnak, hanem társak, a pénzteremtő tevékenységbe nem fárad bele az ember, illetve nem rokkan bele, a világon csak egyetlen szervezet felel meg ezeknek a feltételeknek, és azt úgy hívják, hogy PPH. Amennyiben nyitott vagy a világ legjobb és legetikusabb pénzteremtő tevékenységére, akkor ne majd kezd el az embereket hozni, hanem most. Na nézzünk példát, jó? Egy új tanuló, tehát 19 000 forint tandíjat fizet. Ennek a pontértéke 39,4 pont. Tehát minden első havi tandíj pontértéke 39,4 pont. A második hónaptól a tanuló 9800 forintot fizet, ez a, így akciósan, ez a tandíj 25 pontot ér. A tanulott tandíja után egy pont legalább 125 forintot ér számodra. Lehet számogatni, hogy hány pont, minden egyes pont az 125 forintot ér. A tanulódból létrejön egy csoport, a tanulóidból létrejön egy csoport, viszont ebbe a csoportba az időben előtted lett tanulók is hozhatnak tanulókat. Oké? Teljesen mindegy, hogy mikor előbb lett tanuló, de hozhat abba a csoportba tanulókat. Így létrejövő csoportot tagja is hozhatnak tanulókat. Oké? Tehát nem csak a te csoportodból áll, látod, hanem más emberek is szerveznek a csoportodba tanulókat. A csoportodban lévő minden egyes tanuló tandíja után egy pont 50 forinttól akár 263 forintot ér számodra. Oké? Az azt jelenti, hogy teljesen mindegy, hogy ki szervezte, te vagy más, ennyit ér. Minden a csoportodban lévő tandíjfizetés után mindig kapsz az előbb említett pontokat és jutalékokat. Ami azt jelenti, hogy amikor tandíjat fizetnek az emberek a csoportodban, te mindig kapsz utána jutalékot. Tehát az úgy van meghatározva, hogy befizetés az hány pont, és a hány pont annyiszor ennyi forintok. Világos ez? Ha saját tanulod, akkor kapod a 125 forintot is, meg kapod a csoportod után járó jutalékot is, ami ugye 50 forinttól 263 forintig terjed. Jó? Nézzük tovább. Nézzünk konkrét példát. Mondjuk 24 hónap alatt hozol 24 főt. Te tanulód lesz. Jó? Az azt jelenti, hogy azután a 24 hónap alatt 1.900.000 forint jutalékot kapsz. Jó? A 24 főhoz 50 főt, így a tanulói csoportod után 700.000 forint csoport jutalékot kapsz. Összesen tehát 2,6 millió jutalékot kapsz 24 hónap alatt. Oké? Tehát a tanulók, azok ameddig tanulók, rendszeresen kapod utánuk a jutalékot. Nézzünk egy másik példát, jó? 24 hónap alatt 96 fő általad hozott nyílt akadémia tanuló után, tehát nézzük meg azt, hogyha mondjuk négyszer annyi tanulót hozol egy év alatt, illetve két év alatt, akkor mi lesz az eredmény, jó? Akkor 9 millió forint lesz a jutalék a 24 hónap alatt. Oké? Amit utánuk kapsz. És a 96 fő hoz kb. 500 főt. Így a tanulói csoportod után kb. 10 millió forint jutalékot kapsz még. Az összesen, tehát 19 millió forint jutalékot kapsz kettő év alatt. A négyszeres teljesítménynek kb. 8-szoros a
jutalék eredménye. Jó, csak úgy, hogy tisztában legyünk ezzel a kérdéssel. Vagy nézzünk egy következő példát, jó? Mondjuk nézzünk egy két havonta duplázódásos példát. 24 hónapra, jó? Az azt jelenti, hogy mondjuk havi 60-90 órás módszeres ajánlással. Tehát módszer az azt jelenti, hogy a módszer szerinti ajánlással. Üzlettársként legalább 2-6 főt hozva havonta. Jó? Tehát havonta te saját magad hozol 2-6 főt. Akinek tetszik valami, szívesen ajánlja másoknak. És ez az alapunk. Főleg, ha van rá bevált módszere. Minél gyorsabb a növekedés, annál nagyobb a havi jövedelem. Az azt jelenti, hogy ha rövidebb idő alatt csinálod meg ugyanazt az eredményt, akkor többet fogsz keresni. Nem tudom, világos-e. És minél rövidebb idő alatt csinálod meg ugyanazt az eredményt, akkor az alatt, tehát ugyanaz az eredményért több pénzt kapsz. Nem tudom, ez így érthető. Tehát minél rövidebb, tehát minél jobban elhúzod az eredményeket, annál kevesebb lesz az ugyanazért az eredményére a jutalékod. Minél rövidebb idő alatt keresed, vagy éred el azokat az eredményeket, annál magasabb lesz a jövedelmed. Érted? Ugyanazért az eredményed. Jó? Nézzük tovább. Első hónap végére ketten lettek rajtad kívül. Tehát itt rajtad kívülről van szó. Az azt jelenti, hogy 9800 forint a jutalék, 100 pont felett van a teljesítmény. Második hónap végére 5-en lettek a csoportodban, 3-as képviselői szint, 300 pont felett van a teljesítményed, a pontok azok gyűjtőpontok, tehát minden hónapban halmozódnak, az 14000 forint. Negyedik hónap végére 10-en lettetek, 3-as képviselői szint továbbra is, 800 pont felett 18000 forint a jutalék. Hatodik hónap végére 20-an lettetek, 4-es menedzseri szint 1900 pont felett 38000 forint a jutalék. Tehát ezek nem egy nagy összegek, ez egy ilyen kiegészítő jövedelem. Nyolcadik hónap végére 40-en lettetek, 5-ös menedzseri szint 4200 pont felett 72000 forint a havi jutalék. Jó? Tehát itt havi jutalékról beszélünk. Per hó. Tizedik hónap végére 80-an lettetek, 6-os vezetői menedzseri szint, 8900 pont felett, 132000 forint a havi jutalék. 12. hónap végére 160-on lettetek, 7-es vezetői szint, 19400 pont felett, 240000 forint a jutalék. És akkor nézzük tovább. 14. hónap végére 320-on lettetek, 8-as vezetői szint 38500 pont felett van a teljesítményed, az 576000 forint. 16. hónap végére 640-en lettetek, 9-es vezetői szint 76800 pont felett van a összteljesítményed, az azt jelenti, hogy 1344 forint. Nem, 1.344.000 forint. 18. hónap végére, láttam, hogy teszteltem, hogy figyeltek-e. 18. hónap végére 1280-on lettetek, illetve lettek a csoportodban, igazgatói 10-es szint, 153.500 pont fölött van a teljesítmény, és az 3.072.000 forint. 20. hónap végére 2560-an lettetek, 11-es igazgatói szint, az 307000 pont felett van az összteljesítmény, 6.900.000 forint a havi jutalék. 22. hónap végére 5120-an lettetek, 12-es igazgatói szint, 614000 pont felett van a teljesítményed, 15.360.000 forint a jutalékod. 24. hónap végére 10.240-en lettetek, 13-as igazgatói szint, 1.280.000 pont felett van a teljesítményed, és 33.792.000 forint a havi jutalék. Jó? A 24. hónapban. Nyilván a 21-ben kevesebb a kettő között, természetesen. Jó?
Na most. Ez van. Tehát ugye ez mit jelent? Gondold végig. Ennek a bolygónak szüksége van 320 millió tanítóra. De itt még csak azt mondja, hogy 10 000 emberről van szó, és ennyi jutani. A 320 millió tanulónak tanítani kellene a 6,4 milliárd embert. Miért annyit? Azért, mert a többi az elnyomó. Azokat nem is lehet. Jó? A rossz embereket próbáld már tanítani. Nem fogod tudni. Jó? Azok mennek a levesbe. Gondoskodnak róluk a fentiek. Jó? Tehát gondold végig, ha magyarság ezzel foglalkozna, akkor Magyarország ki lenne húzva a slamasztikából. Magyarok küldetése. Szó szerint ki lenne húzva a slamasztikából. Tehát 10 000 emberről beszélünk, és ilyen jutalékok. De ha, mit tudom én, mondjuk a te fejenkénti mondjuk 2560 fős csoportod után mondjuk keresnél 7 millió forintot, szerintem nem dobnád ki a kukába. Nem? És akkor gondold végig, az hány százaléka csak az emberiségnek? Az a, mit tudom én, 2560 ember. Egy igen kis százaléka. Jó? Tehát gondold végig, a magyaroknak az a küldetése, hogy egy magasabb rendű tudást juttassanak el az emberiség számára. Ez magától nem fog működni, ezt meg kell szervezni. És aki ebben a szervezésben részt vesz, az tud pénzt keresni. Az azt jelenti, hogy ez az egész ország úgy, ahogy van, tokkal vonulva, meg lenne oldva. És az egész ország lakosságának a jövedelme. Nem az antiszociálisaké, meg nem a lustáké, természetesen. Akik akarnának dolgozni. A lusta emberek azok így jártak. Oké? Okay. Tehát az aktív emberek gyakorlatilag ezen a, ebben az országban arathatnának. És a világ leggazdagabb országa lehetnénk. Szó szerint. Csak hogy tiszta és világos legyen. Jó? Na nézzük, mi van itt még nekem. Ennyi volt. Ja? No, hát lényeg az, hogy várunk benneteket szeretettel, visszaadom a szót a házigazdáinknak, köszönöm szépen a figyelmeteket, szeretlek benneteket, sziasztok! Köszönjük szépen Szedlacsik Miklós mesterkócsnak ezt a bemutató előadást. Életem egyik legjobb döntése volt, hogy csatlakoztam a PPH-hoz 10 évvel ezelőtt. Először, aztán később a páromi baja. Mindent, ami akkor volt Magyarországon, mi bejártunk. És azt hittem, hogy nagyon okos vagyok, és mindent tudok. Így is kezdtem a Szedlacsik Miklóssal beszélgetni, aztán rájöttem, hogy nem vagyunk egy tudásszinten, és elkezdtem visszavenni, és elkezdtem hallgatni, hogy miket mond. Sok mindenkinek durva lehet, hogy anyagi, most nincs kivetítve, az anyagiakról így beszél a Szedlacsik Miklós. Fordítsunk kicsit rajta. Nem találtam Magyarországon még egy mestert, előadót, írót, mi van még? Trénert, aki visszaadna a beszedett pénzéből a tanulóknak. Nincs még egy ilyen ember itt Magyarországon. Itt a jutalék, a Szedlacsik Miklós a pénzéből visszajuttat a rendszerbe jelen pillanatban 77,6%-ot. Tehát az ő tudásából élhetsz, hogyha hozol ide embereket. Ez azért szerintem annyira nem kifogásolható dolog, mint amennyire sok embernek a fejébe megfordul először, hogy itt mik történnek. Azt is észrevettem, hogy amikor hozzáírnak a hirdetéseinkhez, vagy esetleg a YouTube-os filmekhez, vagy bárhova, olyan ember ír hozzá, aki vagy nem látott előadást, vagy nem érti, hogy miről van szó. Azok vitáznak, akik nem értik, hogy miről van szó. Ha megnézne egy pár előadást, picit jobban belenézne, akkor abba hagyná a vitázást, és lehet, hogy ő is elkezdene itt tanulni. Ahhoz itt több hónap tanulás kell, hogy bárki megértse, hogy miről van itt szó, és mit lehet itt csinálni, hogyan lehet itt fejlődni az életben, mert ez egy nagyszerű lehetőség itt. Minden tekintetben tudod fejleszteni magad. Bármi, ami benned felmerül,
a te életedben hibaként vagy félrekezelt dologként, azt ki tudod javítani, mert rájöhetsz, hogy mi volt az és mit kéne kijavítani. Ez így van, ahogy mondod. Én is azt tudom mondani, mint hogy a párom is elmondta, hogy én nekem is életem egyik legjobb döntése volt, hogy elkezdtem én is a tanulást. Én 4 hónapot vártam. Ti nem várjatok ennyit. Mert valóban igaz, hogy én azóta tudom elmondani, és ezt nem csak mondom, hanem ez valóban így is van, hogy nekünk azóta van boldog életünk, mióta itt tanulunk, és mint ahogy elhangzott itt a előadásban, hogy a boldogsághoz eszesednünk kell. Tehát ezt nem tudjuk megúszni, mert igazából az itteni kapott tudás által tudtam elkezdeni az élethelyzeteimet, amit fönt volt az a 10 életterület is, akár arról is legyen szó, és akár, tehát minden, ami az életünkben van, az abban a 25 témakörben is, ami benne van, minden. Tehát ahhoz, hogy boldogok tudjunk lenni, ahhoz eszesednünk kell, és tudáshoz kell jutnunk. És nem mindegy, hogy milyen tudáshoz jutsz, mert itt valóban Szedlacsik Miklós, ő valóban azt a tudást adja át nekünk, amivel be tudunk jutni, úgymond a szeretett korba, az aranykorba. Tehát itt az alatt azt értem, hogy egy önzetlenül tudunk adni, önzetlenül tudunk szeretni. Ugyanis itt ebben a közösségben az együttműködés, tehát ami szerintem a mai világban az lenne a legfontosabb, hogy mi emberek együtt tudjunk működni, mert ha együtt tudunk működni, akkor hatalmas erő van, és ahol az erővel mindent el tudunk érni. Tehát én azt mondom, hogy ha már nagyon régóta nézel minket, vagy most láttál minket először, ne gondolkozz, hanem kezd el, itt nincs semmi úgymond kötelezettség, hogy bármi tanulói szerződés, vagy akármi. Gyere el, akár személyesen, itt Budapesten az irodába, interneten tudod hallgatni bárhol vagy a világban, mert ezek az előadások mindig élőben vannak online. A tandíjról szó volt, tényleg valóban egy csekély összeg. Én pont ma beszélgettem egy gyógytornásszal, és a gyereke orvosnak akar menni, és valami iszonyat összeg. Tehát borzasztó, milyen összegeket elkérnek egyetemeken, és az egyetemeken nem fogják megkapni azt a tudást, amivel boldog tud lenni az életben. Egy boldog, szabad ember tud lenni az életben, nem kapja meg azt a tanítást, azt a tudást. Azt valóban lehet, hogy így elsőként furcsa neked, hogy ennyi mindent megkapunk, amit itt a Szedlacsik Miklós most elmondott nekünk, de ezt én tudom, mert mi megéltük, megéljük, hogy valóban megkapjuk, és akik itt vannak a teremben, és már nagyon sokan vagyunk, hál' Istennek a PPH-ban, akik ezt el tudják mondani. Úgyhogy gyere és csatlakozz, próbáld meg. Ha úgy érzed, hogy neked erre nincs szükséged, akkor elköszönünk egymástól. De ezt a világot senki más nem fogja tudni megmenteni, csak mi emberek. Se a kormányunk, senki, tehát nem fogja tudni, csak mi emberek, és ahhoz pedig tudás kell, és az pedig itt van meg nálunk. Én ezt tiszta szívvel, szeretettel ajánlom mindenkinek, hogy gyertek és kezdjétek el a képzést, a tanulást, a fejlődést. És az a jó ebben egyébként, hogy ha idejössz, ha csatlakozol, akkor te kapsz egy vezetőt, mentort, segítőt, kinek melyik tetszik, és nem vagy egyedül. Mert például mi nagyon sok képzésre jártunk, és elmentünk egy képzésre, hazamentünk, és lehet, hogy volt bennünk nagyon sok nem megértés. És nem tudtunk kihez fordulni, hogy most akkor ezt hogy értsem, vagy ez alatt most mit lehet érteni. Itt van neked mindig egy segítőd, akihez fordulhatsz, és választ ad neked. Szerintem ez is egy nagyon csodálatos dolog, hogy nem tévejedsz el. Tehát nekünk is azért lettek egyébként, most már láttam problémáink, hogy nem megértéseink voltak, akár elmentünk egy képzésre, és nem értettük, és nem is volt ki, az forduljunk. Itt megvan az is. Itt minden, itt úgy van összerakva az a rendszer, hogy nem vagy egyedül, és olyan emberekkel vagy körbevéve, akik valóban azért tesznek, hogy egy jobb világunk legyen. És ez egy hatalmas dolog, én úgy gondolom, hogy ebben részt venni.
Ennél nagyobb dolog nincsen, mint hogy egy ilyen célt teljesíteni, megvalósítani. Most fél óra szünet fog következni, utána ugye egészségteremtő első hónapjában vagyunk, egészségteremtő kócs első hónapjában. Amennyiben tetszett, amit itt mi most elmondtunk, vagy a Szedlacsik Miklós előadása, akkor keressél meg egy PPH-st, aki fönt van a Facebookon, vagy a TikTokon, vagy bárhol, és segíteni fog neked, hogy tudsz elindulni itt az úton. Nem is biztos, hogy egyből tanuló akarsz lenni, fel lehet regisztrálni a weboldalunkra, lehet nézni előadásokat, eldönteted, mit szeretnél, és aztán meglátod, hogy mész tovább. Most pedig a 30 perc fog következni a szünet. Szeretünk benneteket, sziasztok! Sziasztok!